Üdvözöljük a Labaro Refresh prezentációján, amelyen az épületfelújítások számára megalkotott, egyedülálló komfortszellőzési koncepciónkat mutatjuk be. A Labaro Kft. Piacvezető a hővisszanyeréses komfortszellőztetés területén. Szabadalmaztatott technológiánk energiahatékony, könnyen telepíthető, húzatmentesen és szinte hangtalanul biztosítja az épületek szükséges légcseréjét. Még ma is épülnek házak és lakások egyéni szellőztetőrendszer nélkül, amelyekben a határoló falak tömítetlen helyein vagy az ajtóknál, ablakoknál történik a légcsere. Ezek következményei a kellemetlen húzat, rossz levegőminőség és energiaveszteség. A nedvesség és a széndioxid, valamint az emberi légzés is rontja a levegőt. A rosszul szellőztetett lakótereknek komoly következményei lehetnek. Koncentrációs zavar, fejfájás, allergia, kimerültség, alvászavar. Továbbá az ilyen környezet a moly és a penészgomba képződés ideális táptalaja, amelyek az egészség mellett az épület állagát is kikezdik. Mindezek elkerülése érdekében 2 óránként kellene az ablakokat nyitni, és 10 percig szellőztetni éjjel-nappal. Az ablakszellőztetéssel egyidejűleg az értékes hőenergia is veszendőbe megy, mivel a felfűtött helyiség levegője a külső hideg levegőre cserélődik, amely különösen szennyezett lehet porral, füstgázzal vagy pollennel. Az ablakszellőztetés ezért nem lehet az automatikusan vezérelt és valóban effektív légcsere alternatívája. A lakásba került hideg levegőt tehát magas energiafogyasztás mellett újból fel kell fűteni. A lakások teljes felújításakor az ablakok felújítása alapkövetelmény. A modern építési technikák és anyagok lehetővé teszik az épületek legújabb műszaki színvonalú légtömör szigetelését. Ezen eljárások is az egyre gyakrabban, törvényileg is előírt energiamegtakarítást szolgálják. A természetes légcsere csökkenésének viszont következménye lehet a levegő páratartalom növekedése és a penészgomba képződés fokozódása. A Refresh komfortszellőztetés kifejlesztésével megoldottuk ezt a problémát. A rendszer sok éves tapasztalatra épül, és speciálisan az épületfelújítási piac kívánalmaira lett szabva. A telepítés első lépése a szellőztető készülék elhelyezése, például a konyhai függesztett szekrények felett. A készülék átveszi a lakásban a levegő elosztásának szerepét. Egy beépített hőcserélő biztosítja a hővisszanyerést. A levegő a külső határoló falak nyílásain át speciálisan szigetelt csatornákon halad a szellőztető készülékhez. A csatornák szigetelése az Isoplug kompakt termékeivel oldható meg. Az Isoplug kompakt formailag tökéletesen illeszkedik a Refresh rendszerhez és egyesíti a hőszigetelést, hangtompítást és kondenzvédelmet. A szerelés az egyedi dugós csatlakozó rendszerrel egyszerűen és gyorsan kivitelezhető. Az elszívás beömlői a fürdőszobába és konyhába kerülnek. Ezek a szellőztető készülékhez a mennyezet alatt a falakon elhelyezett csatornákkal kapcsolódnak. A friss levegő befúvásának légcsatornája a mennyezet alá körgyűrű alakban kerül telepítésre. Ez is össze van kötve a konyhában elhelyezett szellőztető készülékkel. A csatornák speciális kialakítása révén a levegő mindkét irányba vezethető. A csatornák és a telepítéshez szükséges hely nagysága ezáltal a lehető legkisebbre zsugorodik. Amennyiben a konyha és fürdő egymás mellett találhatók, akkor sok esetben az elszívási körgyűrű elhagyható. A közlekedőn így már csak egy kört kell kialakítani. Az Aquanda légbeömlők a szobaajtók feletti falnyílásokba kerülnek. Csatornákon keresztül csatlakoznak a folyosón telepített elosztórendszerhez. A formás Aquanda légbeömlőket az ismert svéd tervezőnő, Nini Göransson tervezte, és különböző stílusú kivitelben állnak rendelkezésre. Hasonlóan az autók légbeömlőihez, az Aquanda légbeömlőkön a légáramlást speciálisan eltolható lapokkal terelhetjük különböző irányokba. Speciális klikkes burkolatrendszer takarja a csatornákat, így azok beolvadnak a mennyezetbe. A szellőztető készülék burkolatai a konyha szín- és formavilágához igazíthatók. Az elhasznált és nedves levegőt az elszívási helyiségekből, mint például a fürdőszoba, szellőztető készülékhez vezetjük. Itt a kereszt ellenáramú hőcserélő speciális fém lamelláin adja le hőjét, és mint távozó levegőt vezetjük a szabadba. Egyidejűleg kintről egy csatornán keresztül friss levegő áramlik a készülékbe. A port, pollent és egyéb szennyeződéseket a készülékben lévő szűrő biztonsággal eltávolítja.
A rendszer védve marad a szennyeződésektől. A friss levegő a hőcserélőben az elszívott levegő által előmelegszik. Ezzel több mint 80% hőt visszanyerünk. Az előmelegített levegő ezután befúvásként a légcsatornákon és az iQuanda légbeömlőkön át jut az állandó helyekre, például a lakószobában. Ezzel létrejön az úgynevezett Quanda-effektus. Az ajtó feletti légbeömlőből a mennyezet mentén áramlik a levegő, majd eloszlik a helyiségben. A légbeömlők szokatlan formai kialakításai gyakorlatilag zajmentes elosztást biztosítanak, a légmennyiségtől függetlenül. Beüzemelés előtt az iQuanda légbeömlőket úgy kell beállítani, hogy azok az adott helyiségben szükséges mennyiségű friss levegőt precízen, szinte hangtalanul és húzatmentesen engedjék be. Itt láthatják a refresh légáramlását a lakásban. A friss befúvás a Quanda-effektus hatására a szoba mennyezetén áramlik be. A konyha és a fürdőszoba elszívásaiból az elhasznált levegő a folyosón át észrevétlenül távozik. A távozó levegőt egy ventilátor szívja a szellőztető készülékbe. A refresh légárama hatékony, egyenletes és kellemes légcserét biztosít a lakásban. Maximum komfort és garantáltan tökéletes levegőminőség. A jogilag védett refresh komfortszellőzés telepítése egy nap alatt elvégezhető. A készülék szűrői tisztán tartják a rendszert. Az esetleges tisztításhoz a CleanSafe speciálisan testre szabott koncepciója áll rendelkezésre. A refresh elemeinek egyedi formatervezésük révén különösen alacsony a helyszükséglete. Teszteredmények bizonyítják, hogy a komfortszellőzés hővissznyerési foka olykor a 80% feletti értéket is eléri. Ez azt is jelenti, hogy a megtakarítás mellett a szén-dioxid kibocsátás is csökken. Reméljük, tetszett önnek a prezentációnk, hálásan köszönjük megtisztelő figyelmét!